A fűvészkert a II. Világháborúban szinte teljesen megsemmisült. Legutóbb 1964-ben történt átfogó felújítás. A kert akkor nyerte el mai formáját. Itt minden korszakban, 1849 óta minden korszakban építkeztek, és aztán amit felépítettek egyszer, azt utána nem nagyon lett felújítva. Idén a fűvészkert közel 400 millió forint támogatást nyert az Európai Uniótól, amelyből történetének eddigi legnagyobb fejlesztését valósítják meg. Valójában a kert megléte óta ilyen nagyságrendű egyszeri beruházás, most nem szummát értek alatta, nem kapott. Számunkra nagyon fontos most, hogy ez a munka nagyon alaposan és nagyon körüllátóan legyen megtervezve, mert hogy elképzelhető, hogy a következő 100 évben se lesz ilyesmi. A pályázatnak köszönhetően megújul a Gyűjteményes és Viktória ház, a Szaporítóház és a Citromos ház, valamint a kert jelentős része. A fejlesztések támogatója az Európai Unió.